2020-as karantén óta eléggé elszaporodtak ezek az online meetingek, online találkozók. Néhány hét alatt mindenki elsajátította a Skype-nak, a Zoom-nak, a Google Meet-nek a használatát, de vajon jól használjuk őket? Az online megjelenés a személyiségünknek egy része lett. Legyen ez egy online megbeszélés, egy online tanóra, vagy egy online szülői értekezlet, nem mindegy, hogy mit mutatunk magunkról a résztvevőknek. A tapasztalataim alapján három olyan terület van, aminek a segítségével nagyban tudjuk javítani a megjelenésünket az online térben. Az első ilyen terület a kamera. Általában mobileszközöket használunk ezeken a találkozókon. Vagy notebookkal, vagy telefonnal veszünk részt. Fontos tudni, hogy a csúcs szuper notebookokban is kevésbé jó kamera van, mint a legolcsóbb mobiltelefonokban. A karantén elején engem is felkértek, hogy készüljön velem egy online riport, és akkor előkészítettük a technikát, minden oké volt, és akkor nézem, hogy ez egy elég drága noti, de azért eléggé gatya a felvétele. És akkor a beszélgetés előtt szólt a riporter lány, hogy figyelj csak, hát törölnek a kamerádat. És akkor megtöröltem. És ezek után már sokkal jobb volt a kép. A második nagyon fontos tényező a fények. Bármilyen jó is a kamerának a felbontása, ha nincsenek jó fények, mi is csak sötét foltok leszünk az éterben. Törekedjünk arra, hogy mindig szemből érkezzen a fény, mert hogyha hátulról kapjuk a fényt, akkor bármilyen jó képűek is vagyunk, nem lesz előnyös a beállítás. Próbáljuk meg beállítani úgy a kamerát, hogy a fények mindig az arcunkba világítsanak, legyen az természetes vagy mesterséges fény. Az ideális az, amikor két oldalról kapunk szembe fényt, és egy másik fény pedig fentről a hátteret világítja meg. Ezt már néhány otthoni lámpával is könnyedén meg tudjuk oldani, és az eredmény eléggé látványos lesz. A harmadik fontos tényező ugye a beállítás, vagyis a kompozíció. Ha nem szemmagasságban van a kamera, akkor nagyon gyakran a beszélgető partnerünk beleláthat a fejünkbe. Sajnos az oldlukunkon keresztül. Ezért nagyon fontos, hogy mindig ideális szögben legyen beállítva a kamera. Ha mobiltelefont szeretnél használni ezeken a megbeszéléseken, akkor érdemes vásárolnod egy hasonló ilyen pókot. Ennek a segítségével nagyon sokféle pozícióban tudod rögzíteni a kamerádat. Letelted simán az asztalra, de akár felfogadhatod egy csőre is, vagy a notebookodnak a tetejére. A lehetőségeknek csak kreativitásod szab határ. Nem mindegy, hogy mit lát a környezetedből a beszélgetőtársad. Célszerű kialakítani a házban vagy az irodában egy olyan sarkot, ahonnan ezeket a beszélgetéseket intézed. Nem kell, hogy az egész helyiség a rendelkezésedre álljon, elég egy kis sarok. Nekem például ott az irodának a másik részében van egy stúdió, ott egy zongora, itt pedig egy elektromos dob. És ebből ti nem láttok semmit. Összefoglalva, hogyha erre a három dologra odafigyelsz, akkor sokkal profibb lehet az online megjelenésed. Kamera, fények, kompozíció. Ha hasznosnak tartottad ezt a videót, akkor kérlek egy lájkkal jelezd nekünk, iratkozz fel a csatornánkra, és ha vannak olyan barátaid, akiknek beszélgetés közben belelátsz a fejébe, akkor küldd el nekik ezt a videót. Köszönöm a figyelmedet,